felszín a Facebook. A sértett egy kezdő festő. A tettes a nagy többség véleménye szerint én. A történet a következő. Egy fiatal lány feltöltötte festményét a közösségi oldalra. Rengeteg lájkot és kommentet kapott. Nincs is ezzel semmi probléma, elvégre mindannyian vágyunk az elismerésre. A gond igazából ott kezdődött, hogy ezen kommentek többsége olyan pátoszi magasságokba emelte a művet, ami enyhén szólva is túlzás volt. Igazi művész vagy? Egyszerűen tökéletes, született tehetség. Ennek már kiállításon a helye. Ilyen és ehhez hasonló dicsérő kommentek érkeztek, aztán megjött az önjelölt kritikus, alias jómagam. Ismertem a lányt, és segíteni szerettem volna neki, ezért megírtam, hogy koncepcióban bár jó az ötlet, azért az anatómián és a színkezelésen még van mit dolgozni. Ajánlottam neki könyveket, anatómia figurát, sok sikert kívántam, majd azzal zártam mondókámat, gyakorolj sokat. Másnap reggel nagyjából 40 értesítés fogadott a Facebookon, mind a képhez kapcsolódóan. Ez egy szemét, ne hallgass rá, csak irigy! Mekkora rohadék vagy, most miért kell leszólni szegényt? Mi van, fáj, hogy te még ennyit sem tudsz megcsinálni? Ne is törődj vele! És még mehetne tovább, de a lényege mindegyiknek ugyanaz volt. Hogy merek segítséget nyújtani, kritizálni, ahelyett, hogy dicsérnék. Akkor itt most álljunk is meg egy pillanatra. Mi történt? Mi az, hogy ma már az építő kritika támadás, sértés, sőt legtöbb esetben irigység, míg a dicséret szent és sérthetetlen. Ahhoz, hogy egy kicsit jobban megértsétek az én szemléletemet, vissza kell tekernem kis időgépemet. Édesapám a legnagyobb kritikusom. Ő soha nem dicsért, hogyha nem járt ki. Ellenben, mikor megdicsért, az annál több és nagyobb értékű lett. Persze, nem mondom, néha én is arra gondoltam, hogy jaj, Istenem, miért nem tudja egyszer azt mondani, hogy szép volt kislányom, ügyes voltál, anélkül, hogy oda kerülne az, hogy de. Haragudtam rá, persze, hogy haragudtam, hiszen másokat dicsértek, engem pedig nem. De észre sem vettem, és mindazt, amit mondott, szépen lassan beleépítettem a mindennapjaimba. 18 évesen már saját színjátszó társulatomat vezettem, és bizony ez az a szakma, ahol elkerülhetetlen a kritika egy-egy előadás végén. Ami azonban meglepő, hogy édesapámon és maximum 1 vagy 2 emberen kívül semmi más nem hallottunk, csak azt, hogy mennyire jó volt, milyen ügyesek voltunk, jaj de profik vagyunk, jaj de élveztük, és a többi, és a többi. Persze nem feltételezem, hogy ők nem gondolták ezt így a valóságban is, de azért valljuk be őszintén, sokkal jobb lett volna azt hallani, hogy ez volt jó, az volt jó, de ez rossz volt, és így tovább, és így tovább. Tehát nem lett volna jobb, hogyha már az elején az építőkritikát halljuk a dicséret helyett, és akkor gyorsan javítani is magam a felesleges dicséret helyett. Mert mi is történik akkor, hogyha úgy dicsérünk valakit, hogy az még nem igazán megérdemelt. Ismét időgépemhez nyúlok, ezúttal 2013 és 2014-be kalandozunk el, életem legfontosabb szakaszához, Londonhoz. Életem a színház. Imádok szerepelni, mindig is ott voltam már gyerekkorom óta. De az az igazság, hogy ami mindezt felülmúlja, az a film. Ezért is döntöttem úgy, hogy elköltözök Londonba, és szerencsét próbálok. Az összes létező casting oldalra felregisztráltam, és abban reménykedtem, hogy majd csak összejön valami. Az ominózus eset, amiről mesélni fogok, a 4. casting alkalmával történt. Egy kis költségvetésű filmhez kerestek alacsony, szőkehajú lányokat. Nagyjából 170-180 ember ült a teremben, és várta a sorát. Aztán egyszer csak megjelent egy szőke Amazon, hosszú lábakkal, mély dekoltással, nagy bambi szemekkel, és a következőt mondta. Akár haza is mehettek, a szerep úgyis az enyém. És nem fogjátok elhinni, én is nagyon nehezen hittem el, de volt 1-2 lány, aki felállt és távozott. Én nem tettem így, kicsit csodálkoztam, valamiért ráadásul még mellém is ült le, persze hozzám nem szólt, tehát az nem történt meg, és ment tovább az élet. Behívtak, elmondtam a kis mondókámat, 2 perc múlva már ki is küldtek. Ennyi volt. Éppen pakoláztam, mondom, most már aztán tényleg hazamegyek, ez se fog sikerülni, és a többi, és a többi. Egyszer csak kijön hisztizve a szőke Amazon. Valamiért úgy gondolta, hogy majd én meghallgatom, és én leszek a megfelelő váll, amin kisírhatja magát. Oda jött, és azt mondta, hogy hát azt mondta az a büdös banya, hogy én nem vagyok elég jó, és hogy nem vagyok idevaló, hát de én ezt nem is értem, hát hogy mondhat ilyet?
És a legmegdöbbentőbb az volt, hogy tényleg nem értette. Ő maga is kimondta, nem értem, hogy mondhatott ilyet, és így folytatta, hiszen mindenki azt mondta nekem, hogy én vagyok a következő Meryl Streep, és minden úgy jó, ahogy csinálom. Így hát láthatjuk, hogy hová vezetnek a felesleges dicséretek. Ugyanakkor el kell mondanom, hogy aki megfogadja az építő kritikát, és integrálni tudja, az később előre juthat. Én magam nagyon nehezen tanultam meg kritikát elfogadni, még annak ellenére is, hogy édesapámtól ugye ritkán kaptam dicséretet, de végül, amikor rájöttem, hogy ezek a kritikák segítő szándékkal érkeznek, olyan helyekre jutottam el, amire korábban nem is gondoltam volna. Dolgoztam a Marvelnél, dolgoztam a Bosszúállók Ultronkora című filmben, valamint a Star Wars az ébredő erőben, Robert Downey Jr. lebetegedett futárát helyettesítettem, és ott lehettem azon a helyen, ahová mindig is vágytam. Egyszerűen csak azért, mert megfogadtam, amiket mondtak nekem. Sajnos el kell mondanom, hogy a nagy átlagra igaz, és ezt több tapasztalat is alátámasztja, hogy nem tud kritikát el és megfogadni. De meg lehet-e tanulni kritikát fogadni? Igen. De idő kell hozzá, mint minden máshoz. Hiszen hiába is tagadnánk, a kritika, ha építő jellegű, ha destruktív, ha dicséret, mindig fájdalmasan érinti az embert. Na jó, a dicséret azért talán nem. Meg kell látni a kritikában a segíteni akarást. Meg kell látni azt, hogy az a hang hamis volt, és nem odáig eljutni, hogy hamis voltam, tehát nem vagyok jó, hanem tovább menni és azt mondani, hogy de ha gyakorolsz, énektanárhoz jársz, akkor még lehet belőled valami, és már is előrébb vagyunk. Én a filmezésről nem tudok lemondani. Nem is fogok valószínűleg soha. A terveim között szerepel, hogy elutazok Amerikába, és ott is kipróbálom magamat. És hát tudjuk, hogy Amerikában a casting direktorok, hogyha Londonban kemény diók voltak, akkor ott nagyjából a duplái mindennek. Kérdezem én, ha nem tudnék kritikát megfogadni, akkor túlélném? Köszönöm szépen.